Első nagyon fontos, jegyezd meg. Ne engedd be a lelkedbe, a szívedbe a mérgező szavakat és irományokat. Borzalmas, amikor látom, meg hallom, hogy a keresztények mazoista módon szeretik olvasgatni azokat a mérgezett beszédeket, ami áldást nem fog jelenteni nekik, hanem csak az elméjük azért íródott, hogy a mérget belevigye az elméjükbe, belevigye a szellemükbe. Ezek a kijelentések nem az Úrtól vannak, hanem a sátántól, a rágalmazótól, akinek van egy programja veled kapcsolatosan. És ez világos a János Evangélium 10. fejezetének a 10. fejezetébe. Mondjuk közösen, hogy a tolvaj azért jön, hogy lopjon, öljön és pusztítson. És ne gondold, hogy ez úgy történik, hogy te sétálsz az úton, és akkor az útkereszteződésbe kilép egy ember késsel, és le akar szúrni tégedet. Nem. Ilyen is persze vannak ilyen kivételes esetek, de az általános eset az, hogy megszidalmaz tégedet, megrágalmaz, káromol tégedet, és ezekben a szavakban benne van a gonoszságnak a mérge. És amikor az ember ezt befogadja lelkébe, és csodálkozik, hát hogy lehetett ilyet mondani rólam? Rólam eszembe se jutott. Mert igazából te tudod, hogy mit csináltál, meg mit nem. De általában a rágalmazó valami olyant állít rólad, ami hirtelen meglepetést okoz. Jé, van rajtam kívül egy másik német Sándor, aki ezeket a dolgokat megcsinálja? Tehát okoz egy meglepetést, mert magadról ilyeneket nem állítasz, igaz? De viszont az ellenség a hazugság területén gátlástalan, és olyant állít, ami meglepetést okoz. A meglepetést azért okozza, hogy megnyílje, feltedd a kérdést, hogy milyen okot adtam arra, hogy ilyen dolgot állítanak rólam, érted? Hogy milyen okot adtam arra, hogy ilyen dolgot állítanak rólam. És elkezded magadat vizsgálni. És mi lesz az eredménye? Mert ott van benne a kés. Szavaknak, verbális kés. Ott van benne a szívedben is, a lelkedben. És elkezd a lelked szellemed vérezni. Elveszíti az erőt, és megy össze, összeroppan. A csalódás kezd urrálni rajtad. A csalódás, amit a magyar csalódásnak ad, a héber azt jelenti, hogy a lélek összeszükül, összelapul, meg van lapítva. És lehetsz te erős ember, de lehet, hogy a lelked össze van zsugorodva. És ezt soha nem szabad engedni, hogy bárki a lelkedet összezsugorítsa, összelapítsa. Mert nekünk az erőnk nem a fizikai testünkben van, persze ebben is szeretnénk erősek lenni, hanem a lelkünk, a szellemünk. És a lelkünkre, a szívünkre minden féltett kincsnél jobban kell őrizni. Nem szabad beleengedned, és nem szabad az ellenségeddel együtt működni, hogy ő kimondja, mert ő nem tudja bejuttatni a szívedbe. Azt te tudod bejuttatni, ha gondolkozol rajta, hogy mi az alapja. De hát légy tényszerű veled kapcsolatban. Meggyilkoltam valakit? Nem. Loptam? Nem. Házasságot törtem? Mert a 10 parancsolatot kell megnézni. Nem. Bálványimádó voltam? Imádtam a bálványt. Azonnal tudja lelkem, a szellemem, mit csináltam? Nem. Végig megyek a 10 parancsolatot. Sokszor voltam így már. Most mi a probléma velem? És megnéztem a 10 parancsolatot, melyiket követtem el? És rájött azonnal a lelkem, szellemem, mondta, hogy se egyiket se követtél. Akkor mi a baj velem? Semmi. Az ördög szórakozik velem. Hogy be akar csapni. Hogy olyan bűntudatom legyen, soha el nem követett dolog miatt legyen nekem bűntudatom. És fájdalmam a lelkemben, mintha elkövettem volna. Ez az ördög manipulációja. Tehát egy fájdalmat akar létrehozni, egy szégyen érzést a szívedbe, lelkedbe, a szégyen meg tép. A szégyen olyan, hogy széttépi, mint ahogy te egy papír széjjel tépez, vagy egy erős szégyenérzés széttépi az ember szívét. És a bánat is.
ezek mind tépők, pusztító erők. És az emberben néha kialakul az olyan szégyen érzés, bánat bizonyos dolgok felől, amit nem te cselekedtél, hanem azt akarják rá tukmálni, hogy te ezt tetted. Érted? Ezért nagyon józan légy. Mindig tényekre kell figyelni. És soha ne gondolkozzál, hogy hogy mondhattad ezt rólam. Mert mondhatja, mert az ördög a hazugságnak az atya. Ha valaki hazugságnak az atya, és a hazugság atyának a szolgálatába áll, semmi biztosítékod nincsen arra vonatkozóan, hogy a rágalmazásokban, szidalmazásokban korlátozni fogja magát. Nem fogja korlátozni magát, és azt se várja, hogy egyszer meg fog állni. Ha csak az Úr be nem fogja a száját. De ki? Lehet ezért imádkozni? Mert megígérte, hogy a hazugok száját befogja. Amen.